Olyan, mint én vagy, te vagy, olyan, mint te. Vagy én. Te. Vagy így. És aztán egy másik nő összelázták a probléma. És egyik megtudta, hogy mi a másiké a fájdalom. Na, hadd el azt mondta, fiam, amikor találkozunk, ahol illetővel én úgy lebaszom. Mit mondod? No, te nagy faszú, te jó baszú. Az ura megye meg a szarodot. Valagam kapja be a faszodat. Gyere nálunk máskor, és adok pillanat százszor. Oké. Szemmán bú. Csúszik a bugyi meg a májtort. A pecked mozog, s a nyálat csorrog. Futsz, mint egy bolond a kis faszom után.